Forog, de még beállítom a magasságot. Oda foglalj helyet, kérlek. A fotostúdiókban a legrosszabb emlékeimet idézi. De legalább nem látom magam már, az is jó. És majd... Igen. Ezt ide a fejembe teszed? Aha, így ide. Arra kérlek, hogy... Igen. Benne van amúgy. Ugye? Hogy így fogsz ülni, ugye? Hát ezt nem ígérhetem, de ha ezt Mert az kérdez... baj, nagyon kiszúzod, majd akkor kilógsz majd a Akkor képből. kilógok, akkor görnyedek. De hogy ez jól ez megy. tök jó. Jó? És egy csapsz itt a fejedben. Ja, nem is kell. Mit csinálják a fejem mellett? Semmi. Hello. Na, szia kamera! Szóval, hogy tudnám elmondani, hogy mi a szociodráma más nyelven, vagy hogy mit csinálunk itt? Legelőször az ugrik be, hogy amikor a gyerekek játszanak. Hát amit itt csinálunk, az egyrészt Beszélgetünk egymással. Nagyon sokat gondolkodunk közösen. belehelyezkedünk más szerepekbe, mint amikbe amúgy vagyunk. Megfigyeltük, észrevettük a saját félelmeinket. Nem megoldani akarunk különböző problémákat, hanem inkább Kívülről próbálunk ránézni arra a helyzetre, amiben benne vagyunk. Mert hogy egy biztonságos tér, ahol ki lehet próbálni olyasmit, ami például a valóságban veszélyes. és ez, amit mi csinálunk, ez is egyfajta kísérletezés, egyfajta olyan játék, ami közelíteni tud embert emberhez, vagy gondolkodást gondolkodáshoz. Kedves hölgyeim és uraim, itt vagyunk ebben a szoborparkban, és ezt a kiállítást látjuk. Nézzük, mi lehet bennük. Én családfát szeretnék kutatni, de ezek csak a kommunistákról beszélnek. Hát ez egy feladat volt az egyetemen, és nagyon érdekes a nagypapám története, mert ő 56-ban harcolt, és aztán börtönbe volt, és aztán pedig öngyilkos lett, és ezt próbálnám a anyukám féltestvéreivel, a nagybátyámmal, meg az ő anyukájával így felkutatni, hogy mi is történt, de valahogy ilyen nagyon csak arról van szó, hogy a kommunisták meg a Horn Gyula. Miért nem válaszolnak, hogy hát őket kérdezed, az izgalmas? Hát izgalmas lenne szerintem is így megérteni, mert valahogy ez így be ragadt náluk, nem tudom, 84 óta, hogy a nagypapám haláláért a kommunisták a felelősek, és nem tudnak túljutni ezen. Milyennek látod őket? Itt mégiscsak meg kell írnod ezt a családfadogát. Hát a nagybátyámat egyébként nagyon-nagyon szeretem, és hogy azt érzem, hogy én soha többet nem akarok velük ilyen politikai dolgokról beszélni. Értem én, hogy ő is ugyanazt mondja, de hogy minthogyha így ezzel a fájdalommal így nem tudnék mit kezdeni, és attól félek, hogy valaki, hogy ez végzetes lesz, akár az unokámra nézve, akár a gyerekeimre. Ez egy olyan fájdalom, és ez feldolgozhatatlan. Hát, emlékszik, hogy miről kérdezték? Nem emlékszik, úgy látom, hogy... Hát nagyon személyes lett a kérdés. Én közelebb álltam az apukámhoz, és igazából, hát nem is tudom, hány évet osztottam vele az életemet, de hogy nagyon korán elveszítettem az életem során. Látod ott azt a valakit? Mert látszik? Nem, ő egy ilyen, ő így a Feri nagypapa a családunkban, ő egy ilyen szent. Ön itt? Úgy látom a túlvilágon? Nem örülök, hogy leszek szár. Nem. Mit, nem tudom, hogy innen így látja, hogy látja az unokáját? Ez nagyon jó esett, hogy ő neki az volt az indítása, hogy engem ismerjen meg, de hát ezek nem nagyon engedik neki. És mit üzennél neki? Menjen másmerre. Aha. Foglalja el magát valami mással. Aha.
Ne foglalkozz ezzel szerintem. Aha. Nem érdemes. Nincs vége. Jó volt hallani, hogy azt mondja a nagypapám, hogy jól esik neki, hogy érdekel az élete. A nagybátyám helyzetéből azt hiszem, hogy megértettem valamit, hogy neki sokkal közelebbi ez az ember, tehát mivel ő neki az apja, és nekem meg csak a nagyapám. Ő érezheti azt, hogy én olyan sebeket tépek fel, amihez mondjuk nekem nincs jogom, vagy ami neki egy érzékenyebb tér, mint nekem. Az emberi létből adódó kapcsolódás és szeretet és elfogadás, ez mennyivel mélyebb, elemibb és fontosabb, mint az, hogy politikailag ki mit gondol. Jó, és akkor legyen az, hogy válaszol mindenki magának egy szerepet? Igen. Jó, akkor csináljuk úgy, hogy egy kicsit sétálj, képzeld el ezeket a családi összeröffenéseket, meg azt is, hogy mi az, ami most téged érdekel, és válasz magadnak egy szerepet, hogy ki lennél te ezen a húsvéti ebéden? Jó, ebéd vagy vacsora? Mit szeretnétek? Ebéd? Jó, hogy menet közben, ha elkezdjük, és szerepet szeretnél váltani, erre van lehetőség. Te meg most kezdted, te maradjál szerintem. Legyen ez, jó? Tehát akkor most mindenki tudja. Aha. Én meg az Ancsi. Aha. Tehát itt van Ancsi, aki fideszes, és itt van a lánya, Zsófi, aki... Nem Zsófi. Luca, aki kifelé már SMS-ezett, és akkor az a célja tehát, hogy valahogy egyrészt példát mutatni, vagy egyáltalán meghallgatni. Nem akarok egy olyan országban élni, ahol... Ahhoz, hogy meghallgassuk egymás véleményét, ahhoz muszáj hallgatni. Mindenkinek más a véleménye, ha most itt folyamatosan reagálni fogunk, akkor... Oké. Na. Hallgatlan. Na. Nem akarom azt a gyűlöletet, amit itt szítem. Igen, nem segít ez a családi nyitottság. Én azt mondom, hogy ne próbáljunk egy családként szót érteni. Én a barátaimat fogom választani, helyettetek. Szeretnék menni, tehát szorongok attól, hogy ez a családom, nem akarom. Attól félek, hogy? Hát, hogy már soha az életben nem fogjuk megérteni egymást a lányommal, így nagyon be vagyok feszülve. És ez félelmetes, mert? Mert hinni akarok a saját álláspontomban, én nem akarok bizonytalan lenni. Mert ha nem hiszek a saját álláspontomban, akkor? Hát ott nem tudom, hogy mi vár rám, hogy akkor be kéne ismernem, hogy fölöslegesen tettem tönkre a kapcsolatomat a lányommal, ilyen politikai dolgok miatt. De hát mi itt állok szemben az anyámmal. Szóval én nem tudom ezt a kompromisszumot megkötni, de hát én nem a családdal szeretnék kiegyezni, hanem inkább egy olyan közeget teremteni, ahol megtalálom a hozzám hasonló gondolkodásúakat. Jó, köszi szépen. Álljatok fel, maradjatok még a szerepben, jó? Álljatok fel a székről, és szép lassan tegyetek 4 nagy lépést. Egy lépés, egy esztendő, mint a mesében, jó? 4 lépés, távolodj. Talán a 4 év alatt történik veled egy csomó minden egyes lépésnél. És meglátod ezt a régi húsvéti képet. És hogy mit látsz rajta? Fejezd be azt a mondatot, hogy ez volt az a húsvét, amikor... Ez volt az a húsvét, amikor utoljára mentem a családi ünnepre, mert végtelenül elegem volt ebből, és azóta van egy szuper közösségem, ami már akkor is indulófélben volt, és párt is lett belőle, és indulunk a választásokon.
Ez volt az a húsvét, amikor utoljára együtt ünnepeltem a lányommal a húsvétot, vagy bármit. És most már nem is beszélünk. Nagyon. Ennyi. És a család többi részével? Velük tartom a kapcsolatot, de eléggé egyedül vagyok. Aha. És mitől? Hát a férjemmel elváltunk, még jóval azelőtt. Igen, de hogy itt mitől lett ez a fordulat? Hogy... Nem tudom. Nem értem. Nem értettem meg azóta se igazából, hogy mi történt. Nem tudom, nekem van egy olyan érzésem, hogy még itt valamit kéne csinálni. 5 évvel később? És akkor cseréljetek szerepet, ti csak üljetek ide köré, mint a család, ti egymással, igen. Ketten maradtatok ezen az esküvőn, most így alakult, nagyon rég nem találkoztatok. Egymásra figyeljetek, hogy tudtok-e mondani valamit a másiknak ennyi év távlatából, tehát 4 év plusz 5 év, rég nem találkoztatok, akartok-e egymásnak mondani valamit? Na, hogy vagy, kislányom? Jól vagyok, köszi. Köszi, elég jól vagyok. Ja. Sokat dolgozol? Igen, van egy elég jó munkám. Mivel foglalkozol? Hát, félek, hogyha elmondanám, akkor annak nem örülnél. Azt hiszem. Mindennek örülök, amit csinálsz. Jó. És a családalapítás? Hát, most nem ez van. Most nem ebben vagyok. Tehát ez most nem ez az én utam. És partnered van? Van, de szerintem annak se örülnél, hogyha arról mesélnék neked. Oké, nem játsszuk ezt végig. A többiektől azt kérném, hogy álljatok mögéjük, és ha jön valami, amit mondanál a másiknak, innen, mögüle, az ő szerepéből, akkor azt most mondhatod. Aggódtam érted, és bűntudatom van, hogy mi van, hogyha nagy részt az én hibám, hogy nem beszélünk. Tudod, anya, alig tudtam ide eljönni, annyira vártam, hogy lássalak, és el sem tudtam képzelni ezt a pillanatot. És itt ülünk, és ez a kibaszott asztal itt van közöttünk. Nagyon sokat gondoltam rád, és nagyon hiányzol, és tele vagyok fájdalommal. Még mindig nagyon haragszom, és nagyon fáj, hogy nem értesz meg, mert azt érzem, hogy nem értesz meg. El tudom fogadni, hogy más elvek mentén élünk, de az nagyon fáj, hogy szerintem egy szülőnek az a dolga, hogy támogassa a gyerekét. És te ezt nem tetted meg. Még mindig nagyon haragszom, és fáj, hogy nem értesz meg, mert azt érzem, hogy nem értesz meg. Szeretnélek megölelni. Bűntudatom van, hogy ott hagytalak titeket, annyiszor eszembe jut az a húsvét, és hogy mi van a többiekkel. Úgy teszek, mintha nem lenne, de hát vagytok. Iszonyúan félek, mert bár ott vannak a barátaim, de nagyon-nagyon nehéz egyedül, és el sem tudom képzelni, hogyha családom lesz, és nem lesz ott a nagy család, akkor mihez kezdek majd. Nem tudom, hogy fogok tudni neked megbocsátani, ha nem kérsz bocsánatot. Ha nem bánod meg azt, ami történt. Nem tudom, hogy fogok tudni magamnak megbocsátani, ha nem kérek bocsánatot, ha nem bánom meg azt, ami történt. És vegyétek is le magatok, ti is. Ti is, jó? És ha valakinek a szerepekből mit éltetek meg, vagy mit tudtatok meg arról a témáról, amiért idejöttünk, és amire ezt a játékot választottuk. Annyi szempontból sérülhet az ember. Te döntened kell, hogy ki vagy.
És ez egy akkora kockázat, hogy arról lemondani, hogy te kinek tartod magad, hogy ez nagyon nehéz szerintem. Nekem talán az volt furcsa ebből a Luca szerepből, hogy miért tudott olyan könnyen, vagy olyan egyértelműen a család ellen dönteni. Ott nem volt sok szál, ami őt fogta, csak ez a nagy konfliktus. Áthidalhatók-e a szakadékok, vagy mi van, amikor nem? Vagy milyen az, amikor nem? Hát szerintem van, amikor nem. Hogyha több az érzelmi kötődés, akkor ott lehet, hogy több a szándék, vagy a tisztázásra való hajlam. Végében is én azt éreztem meg a kérdésetekre, hogy nem annyira áthidalhatóak a szakadékok. Ezek az emberek nem akarják azt a szakadékot, de mégis ott van. Ez a pár alkalom, ahol összegyűltünk, az arról szólt, hogy beszélgessünk arról, hogy miért nem tudunk egymással beszélgetni. És vitatkozni fogtok, beszélgetni fogtok valamiről, amiben nem értetek egyet, de csak számokat használhattok ebben a beszélgetésben. Tehát 1-től kezdetek el számolni 100-ig, a szám a nyelvetek, azzal tudjátok kifejezni, amit akartok mondani. 1. 2. 1. 3. 1. 4. 1. 5. 18, 19, 20, 22, 23. 49, 50, 51, 53, 25, 26, 27, 28, 29, 56, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, az 69, 70, 71, 72, 73, 74. 60. Milyen megoldások születtek? Ki az, aki meg tudott egyezni? Mondogattam, hogy 1, ő meg szépen egyesével ment fölfele. Akkor egyszer csak azt mondtam, hogy 99, és akkor visszafordult. Már akkor 70 lett. És akkor mentünk föl le. Nekem az volt a célom, hogy kizökkentsem. Te zökkentetted ki? Hát szerintem a kizökkenthetetlenségem zökkentette ki. Akartuk, hogy valahogy a másik megértse. más-más eszközzel, de gyakorlatilag közös volt a célunk, hogy eljussunk 100-ig. Én egyáltalán nem érzem, hogy nekünk volt egy közös célunk, tehát én nem a 100-ra hajtottam, hanem engem teljesen befolyásolt, lebénított, meghatározott a te kommunikáció. Tehát, hogy én a célt azt egyáltalán nem láttam. Nem hallottuk meg egymást szerintem. Bennem az merült fel, hogy az elsődleges igen az, hogy elérjük a 100-at, de hogy én akarok az lenni, aki eléri a 100-at. Tehát, hogy ez kicsit ilyen verseny volt, hogy a végén, mintha ő nyert volna. Nekem az volt a célom, hogy legyen vége. És a Sárán azt éreztem, hogy ő ne is akart ülni az elején, és hogy így neki támaszkodott a falnak, és hogy egy ilyen végtelen ilyen cinizmus, nem tudom, jó, most itt mondogatjuk a számokat, de leszarom. És így azt éreztem, hogy ez az ilyen ellenszélben Meg már az elején, hogy én meg akarok felelni a Sárinak azzal, hogy más a véleményem, de közben meg nem. Azt éreztem, hogy így magamra elöltetem, hogy vitatkozzunk, de annyira örültem, hogy vége van, hogy én is kimondtam, hogy 100, de egyszerre mondtuk ki végül is, hogy 100, és akkor nekem utána elgondolkodtam, hogy jó, akkor lehet, hogy ugyanazt akartuk. Én nagyon szeretek játszani, és úgy éreztem magam, mint egy játékban. Amúgy összevesztünk, és az lett a vége, hogy ketten két irányba mentünk el, de
de nekem jó érzés volt így kiadni a feszültségeimet. Hogy nem volt benne versengés, kooperáció se volt, igazi politikai vita, kamuzás, hogy nem arról szól, tudjuk, hogy mi lesz a vége, tudjuk, hogy el fogunk jutni. Nem volt benne érzelem. Azt sem tudom, ki mondta ki a 100-at. Vagy hogy nem védtünk valamit, ami a miénk, meg nem utáltunk valamit, ami a másik. És szerintem azért ez fontos, hogy lehet, hogy ez jut róla eszünkbe, hogy a 60 éve együtt élő házaspár, akinek már rohadt mindegy, de hogy amúgy meg tényleg szerintem ez fontos dolog a vitában, hogy ha vannak is érzelmek, megpróbáljunk egy kicsit így kívülről ránézni a dolgokra. Igazából tényleg csak elnyi, hogy gondolkodni, még mindig jobb, mint nem gondolkodni.